Szóhi emberek, ez egy újabb Sprocket videó, és most ismételten különleges kinézetű tankokat fogok bemutatni. Na de még mielőtt ebbe belekezdenék, ismételten közölni szeretném azt, hogy van egy Günther erődje Discord szerverünk. Mindenki csatlakozhat, magyar is, nem magyar is, szóval, kezdjünk is a bemutatásba. Szóval, az első alanyunk ebben a videóban egy olyan jármű lenne, amit én a napokban harmadjára építettem át, és ez nem lenne más, mint a HGS 106-14-1, vagy ahogyan a becenevén hívom, Unicornis. Szóval, ahogy látható, ez egy olyan jármű, aminek egy rohadt nagy ágyúja van, egészen pontosan egy 155 mm-es L50-es ágyú. Az L50 az ugyebár azt jelenti, hogy a kaliber szerint milyen hosszú, szóval a kaliber 50-szerese a ágyúcső hossza. Na de én az ágyú hosszot úgy mérem, hogy kizárólag az ágyúcsőre érvényes, nem úgy, mint a szovjetek vagy a németek a második világháborúban, hogy az egész ágyú konstrukcióra értették a L akármennyis értéket. Szóval, ahogy látható, ez egy nyitott tetejű páncélvadász, tornyozott egyértelműen, kivehetően, és ebben az a vicces, hogy egy előző videóban ugyebár bemutattam a HGS 110-5-ös Tank 2-et, és miután megcsináltam, azt ígértem magamnak, hogy soha többet nem kínzom magamat egy nyitott tetejű tankkal. Na hát ez az ígéret be is lett tartva egészen a utóbbi napokig, amikor is ezt megépítettem. Szóval most már van egy újabb nyitott tetejű páncélvadászom. Na de a előzőleg említett Tank 2-tel ellentétben ennek a beltere nem egészen a legkidíszítettebb. Na de ez nem is baj, nem mint hogyha sokat nézegetném, meg félig azért le is van fedve. Szóval, ennek a járműnek a páncélzata az olyan, hogy nincs. Legelől 35 mm max. De itt tényleg 35 toronyban, tanktesten is, oldalt 15-20, hátul pedig meg se említem, felülről meg alulról is 10, torony az felülről csak egy vékony páncéllemezzel van levédve, szóval valóban itt nincs sok páncélzat, amiről lehet beszélni, viszont az ágyúnak köszönhetően ez egy 33 tonnás jármű. Viszont egy elég durva 750 lóerős motor van benne, ami nagyjából 70 km/h azért fel tudja gyorsítani. És hát az, hogy a őszintét megmondjam, egy eléggé kényelmes sebesség. És akkor most megkeresem a előző verzióját. Itt is lenne. Szóval ez az előző verziója, amit nem is tudom, hogy egyáltalán bemutattam ezen a csatornán, de itt van, létezik, és ahogy látható, az újabb verzió egy fokkal azért magasabb, meg az ágyúcsöve is néhány fokkal vastagabb. Még egy tank erejéig maradjunk olyan járműveknél, amiknek kevés páncélzatuk van, viszont egy nagy kaliberű ágyú van hozzájuk szerelve. És ez nem lenne más, mint ez a kis jármű, aminek a nevéhez egy kis magyarázat is kell, amit ebben fogok megmagyarázni. Szóval ez a jármű a HGS 110-1-1. Ennek a neve annyit jelent, hogy Herr Günther Sacknast, a 1-es szám az szárazföldi járművet jelent, a 10 Tank 2-et, a utána lévő 1-es az az első modell, és ami még utána 1-es van, az első verzió. Ez egy eléggé egyszerű elnevezés, na de térjünk vissza az előző járműhöz. Ahogy látható, ez egy önjáró löveg, az előzőleg bemutatott járműnek a alvázára építve. Szóval ennek a neve az úgy fog kinézni, mivel elsősorban egy önjáró löveg, ezért HGS 107-10-1-1
1. Azért van egy harmadik 1-es, mert az már a 07-es jelzésre utal, és nem a egész járműnek a teljes nevére, amit előbb bemutattam. Szóval igen, ez egy elég nagy magyarázat egy ilyen kis szargalacsinhoz. Na de akkor nézzük is meg, hogy mit is tud. Szóval, ami azt illeti, ez talán a leggagyibb ágyúval felszerelt tankom. Oké, 105 mm-es tarack, szóval már csak jó valamire. Na hát ebben a játékban nincsen robbanó lőszer, szóval nincs sok haszna ennek a járműnek, alig van átütése, és hogyha megnézzük a lőszer röppályáját, akkor láthatjuk, hogy ezzel nagyon semmit nem találok el, még akkor se, hogyha rögtön a orrom előtt van. Szóval valóban ez nem egy egészen hasznos jármű, de ez a legelső önjáró löveg, amit építettem ebben a játékban. És meg kell, hogy mondjam, eléggé tetszik, ahogy kinéz, és rendkívül vicces látni, ahogy milyen lassan szállnak a kilőtt lőszerek. De tényleg én még le is futnám ezeket, olyan lassúak. A következő alanyunk az előző kettővel ellentétben páncélozott. Köszönjetek a HGS 105-13-1-nek. Szóval ez egy nehéz tank. Ebben van egy eléggé érdekes dolog, ami egyáltalán nem megszokott, és ez mégpedig az, hogy 4 kupolája van. Hogy én ilyet nem láttam, az egyszer biztos. Na meg persze van 2 ágyúja, 2 fő fegyverzete, de ez kicsivel megszokottabb, azt elnézve, hogy mi van a World of Tanks-ben. Szóval, ja, ez, ahogy mondtam, egy nehéz tank, és a páncélzata ezt nagyon jól reflektálja. Alsó lemeze elég vastag, felső lemeze nem is kell róla beszélnem. A torony egy fokkal gyengébb, főleg ezt a 2 kupolát nézve. Oldalból viszonylag tűrhető a helyzet, hátulról pedig sajtból van. Szóval, ja, ez összességében egy 62 tonnás jármű, viszont van benne egy elég erős motor, szóval viszonylag mobilis a súlyához képest. És talán a legfeltűnőbb dolog ebben a járműben az előbb említett 2 fő fegyverzet. Ez egy dupla 90 mm-es ágyú, hát nagyobb kalibert akartam belerakni, viszont a Space Limitations beállítás kiszedése nélkül az nem egészen lehetséges. Mondjuk ki tudnám játszani ezt. Szóval lehet, hogy egy következő videóban láttok valamit dupla 105 mm-es ágyúval, viszont jelenleg egy dupla 90 mm-es ágyú nekem bőven megfelel. És ebben a videóban ez a legkevésbé használhatatlan design, mivel ezzel könnyen ki is lehet vinni a tajga szenáriót. Szóval tényleg valóban ez a 4 jármű közül a leghasználhatóbb, és ebben az a vicces, hogy a legradikálisabb design is egyben. Akik már megfordultak ezen a csatornán, lehet ismerik ezt a járművet. Ez a HGS 108-62, avagy nem hivatalos nevén a Pangolin 2-es. Miért is mondom azt, hogy talán láthattátok már, a Pangolin 1-es a második legnézettebb videómnak a index képén ott volt. Szóval, ja. De nem is ezért a 2-ért vagyunk itt, hanem a harmadik verzióért, ami néhány fokkal durvább még ennél is. Itt is lenne a HGS 108-63, nem hivatalos nevén a Pangolin 3-as. Szóval, ezt nagyon durván meginspirálta a T-14 armata és a nemrég bemutatott Abrams X. Szóval, ja, ez egy olyan jármű, aminek a elejében van a személyzetnek a kapszulája,
mögötte a gépiesített torony, és aztán a motor. Szóval, ja, ahogy látható, a rácspáncélzat az eléggé sűrű. És ahogy látható még, oldalt ezek a Nera páncélzat darabok, ezek rettenetesen vastagok. Meg is mutatom, hogy mennyire vastag ennek a oldala. Durván 430 mm. Ezt a játékban semmi nem képes beütni. A front páncélzat az tele van rakva robbanóreaktív páncél darabokkal, és még egy kis Nera blokkok még azért itt beleférnek. Meg aztán van egy kis láncpáncélzat is, hasonló látható a Merkaváknak a tornyának a hátulján. Szóval, ja, ez egy nagyon durván felpáncélozott jármű. Még a tanktest tetején is robbanóreaktív páncélzatok vannak. A tornyon is van egy kevés, azért mert ugyebár ennek a nagy része szimplán csak dísz, de hogyha egy felülről becsapódó rakéta ide érne, akkor ez a kis robbanóreaktív páncélzat fedettség, ez jól jön. Szóval ez a jármű, ez egy eléggé hájas 130 tonnát nyom. Azért is mondtam az előzőleg bemutatott nehéz tankra, hogy a leghasználhatóbb a 4 bemutatott jármű közül, mert ezt még csak le se tudom hívni, ez olyan nehéz. Egy 1630 lóerős motor van benne, amit lehet, hogy megváltoztattam 1650-re, mondjuk nem vagyok biztos benne jelenleg, hogy pont melyik van benne, de teljes mértékben lényegtelen, hisz alig bír megmozdulni ez a szar. Viszont a egyhelybeli fordulása az szintén elég rossz. Azt akartam mondani, hogy jó, de egyértelműen látható, hogy nem. Aztán itt a ágyú mellett található ugyebár egy kicsi 30 mm-es autóágyú és a fegyverkezelőnek a kamerái. A torony tele van szórva érzékelőkkel, amik a aktív védelmi rendszernek adnak jelet, hogy hova lőjenek, amikor jön egy rakéta. Szóval valóban ez egy eléggé durván bevédett jármű, ahogy látható, viszont ez a súly és a mobilitás kárára megy. Viszont rohadt jól néz ki, a személyes véleményem szerint. A fő ágyú, hogyha nem említettem volna meg, már pedig szerintem nem említettem meg, egy nagyon hosszú csövű 155 mm-es főfegyverzet. Szóval, ja, erről nagyon sokat nem tudok beszélni, csak azt maximum el tudom mondani, hogy mennyire tetszik, ahogy kinéz. De egyértelműen ezt mondom a saját járműveimről, amiket itt bemutatok, mert amiket itt nem mutatok be, akkor azok egyértelműen nem néznek ki jól. Szóval, ja, ez egy eléggé durván felfegyverzett és felpáncélozott jármű. És csak így a érdekesség kedvéért megmutatom a alapverziót. Így néz ki a torony, a sok dísz nélkül. Az autóágyú teljes mértékben kivehető, és a kamera rendszer pedig így látható. Szóval, ja, viszont ez a verzió, ez csak 70 tonnát nyom, szóval ezt már le tudnám hívni. Viszont a oldalpáncélja az sokkal gyengébb, mint a előző verziójának, szóval ez azért egyértelműen gyengébb is védelem szempontjából, viszont meg tud mozdulni. Nem valami gyors valóban, de meg tud mozdulni. Szóval ezzel is szeretném befejezni ezt a videót. Szóval, ha tetszett, dislike, ha nem dislike, aki akar, le is iratkozhat, és nyugodtan csatlakozzatok a Discord szerveremhez. Csőztök!